Sziasztok! Na, ma egy olyan témába vágunk bele, ami sokaknak fejtörést okoz a magyar nyelvben. Az igekötők. Sokan tartanak tőlük, pedig higgyétek el, van mögöttük egy pofon egyszerű rendszer. Rendben, vágjunk is bele, és fejtsük meg együtt ezt a titkot. Mielőtt bárki megijedne, van egy jó hírem, főleg azoknak, akik beszélnek angolul. Tudjátok mit? Ezt a koncepciót ti már ismeritek. Az angolban ott vannak a phrasal verbök, mint például a go out vagy a sit down. Nos, a magyar igekötő szinte pontosan ugyanezen az elven működik, csak van benne egy kis extra magyaros csavar. Oké, akkor kezdjük is az első résszel. Látni fogjátok, hogy ez a magyar nyelvi furcsaság valójában mennyire ismerős lehet. Tényleg nagyon hasonlít az angol phrasal verbs logikájára. Ha ezt megértjük, onnantól minden sokkal simábban fog menni. Nézzétek csak meg ezt a listát. Ugye, hogy logikus. Ahogy az angolban az up, az in vagy a down szóckák teljesen megváltoztatják az ige jelentését, úgy a magyarban a fel, a be vagy a le teszi ugyanezt. A stand az, hogy állsz, de a stand up már azt jelenti, hogy felállsz. Na, a magyarban pont ugyanez van. Áll, de feláll. Ugye, hogy ismerős? A nagy különbség, és ez a lényeg, hogy nálunk ezek az apró szavak néha helyet változtatnak a mondaton belül. Na, most, hogy látjuk a párhuzamot, lépjünk is egyet, és nézzük meg a magyar specialitást. Itt az ideje, hogy hivatalosan is bemutassam nektek az igekötőt, ami lényegében a mi magyar igeváltoztatónk. Szóval, mi is ez az igekötő pontosan? Hát lényegében egy aprócska szó, ami hozzáragad az igéhez, és bum, megváltoztatja a jelentését. Igazából két fő feladata van, és ha ezt a kettőt megértjük, már majdnem a célegyenesben is vagyunk. Vagy irányt jelöl, vagy azt mutatja meg, hogy egy cselekvés befejeződött. Az első feladat a legegyszerűbb, az irány jelölése. Gondoljatok bele. Ha azt mondom megy, az csak egy általános mozgás. De ha azt mondom, hogy felmegy, lemegy, bemegy vagy épp kimegy, már is pontosan tudjuk, merre is tart a cselekvés. Ez valami hihetetlenül hatékonnyá teszi a magyar nyelvet. És itt jön az igazi varázslat, a második funkciója, mert az igekötővel azt is meg tudjuk mutatni, hogy egy cselekvés lezárult, befejeződött. Na ez a magyar nyelvtan egyik igazi szuperképessége, ami sok más nyelvből hiányzik. Ez a példa tökéletesen megmutatja, miről is van szó. Ha valaki olvas egy könyvet, az egy folyamat. Éppen csinálja. De ha elolvas egy könyvet, az azt jelenti, hogy a végére ért, kész van vele, befejezte. Látjátok, az az apró igekötő egyetlen mozdulattal befejezetté tette a cselekvést. Zseniális, nem? Rendben. Szóval most már tudjuk, mi az igekötő és mit csinál. De a nagy kérdés az, hogy hova tesszük a mondatban. Elsőre talán teljes káosznak tűnik, ahogy ugrál össze-vissza, de nyugi. Mindössze 3 egyszerű aranyszabályt kell megjegyezni, és esküszöm, azonnal rend lesz a fejekben. Igen, ennyi az egész. Jól látjátok, egy hatalmas 3-as. Tényleg csak 3 egyszerű szabály van, amit ha megjegyeztek, soha többé nem lesz gondotok az igekötőkkel. Ezt megígérem. Mielőtt belemerülnénk a részletekbe, fussuk át gyorsan, miről is van szó. Az alap egybe. Parancs külön, és ha jön egy betolakodó szó, minden külön. Na, lássuk is őket sorban. Tehát az első és leggyakoribb szabály. Egy sima, egyszerű kijelentő mondatban az igekötő és az ige összetartoznak, mint a borsó meg a héja. Egybeírjuk őket, és kész. Megtanulom. A meg és a tanulom itt elválaszthatatlan. Ez a kiindulási pont, a default beállítás, ha úgy tetszik. Na, most jön az ugrás. A második szabály arról szól, hogy ha parancsolunk vagy épp tiltunk valamit, az igekötő fogja magát és átugrik az ige mögé, külön szóként. A megtanulomból így lesz az, hogy tanuld meg. Látjátok? A meg átvándorolt. Ugyanezt történik tagadásnál is, például ne vedd fel. És akkor jöjjön a harmadik szabály, a betolakodó esete. Ha egy segédige, mint a kell, a fog vagy az akar beékelődik az igekötő és az ige közé, akkor mind 3 szót külön írjuk. Például meg kell tanulnom. Itt a kell szó éket vert a meg és a tanulnom közé, így minden külön áll. Na, elég volt a dumából, lássuk a medvét. Itt az ideje, hogy a gyakorlatban is kipróbáljuk, mit tanultunk. Jöjjön egy villámgyors kvíz, amivel letesztelhetitek, hogy mennyire ülnek a szabályok. Na, készen álltok? Próbáljátok ki magatokat!
Ne aggódjatok, nem harap. A cél csak az, hogy lássuk, megvan-e a 3 aranyszabály. Itt is van az első. Éppen be a házba, az igekötő a be, az ige a megyek. Na, mit gondoltok? Ez egy egyszerű kijelentés, egy parancs, vagy van benne valami extra? Ez az 1-es, 2-es, vagy a 3-as szabály? Jöhet a második? Megvedd a tejet a boltban. Az igekötő a meg, az ige a vedd. Figyeljetek a mondat végére, ott a felkiáltójel. Mit is jelentett az? Melyik szabályunk vonatkozik erre? És végül a harmadik, most kőbelső vásárolni. Itt van az L igekötő, a menni ige, és köztük ott figyel az a bizonyos kell szó. Na, ez melyik szabály lesz? Na, nézzük a megfejtést. Az első helyes válasz, bemegyek, egyben, mert ez egy sima kijelentés, vagyis az 1-es szabály érvényesül. A második, vedd meg, külön, mert ez egy parancs, tehát a 2-es szabály lép életbe. A harmadik pedig, el kell menni, minden külön, mert a kell segédige, amik is betolakodunk, szétválasztja az igekötőt és az igét. Ez a harmadik szabály. Ugye, hogy ment? Gratulálok! Ha idáig eljutottatok és értitek a logikát, akkor egy hatalmas lépést tettetek a magabiztos magyar nyelv használat felé. Ez nem csak egy nyelvtani szabály, hanem egy igazi szupererő, amivel sokkal pontosabban és színesebben tudtok majd kommunikálni. Szóval a 3 aranyszabály még egyszer, hogy bevésődjön. Első, sima kijelentés, az igekötő és az ige egybeolvad. Második, parancs vagy tagadás, az igekötő a mondat végére ugrik. Harmadik, ha bejön egy segédige, mindenki külön utakon jár. Ez a 3 helyzet a kulcs mindenhez. Szóval most már rajtatok a sor. A kezetekben a tudás, amivel bármelyik magyar igét új szintre emelhetitek. Gondolkozzatok el rajta, melyik lesz az első ige, amit felturbózoztok az új szupererőtökkel. Köszönöm, hogy velem tartottatok, találkozunk legközelebb. Sziasztok!